Sziasztok! Én József vagyok, és folytatjuk a Valhallát ma délelőtt. Aztán sok dolgom lesz ma, úgyhogy valószínűleg délután nem lesz stream, de meglátjuk, hogy mit hoz a jövő. Igen! Bocsánat, csak közben beszóltak. Bitsebesség nem tudom mennyire stabil, mert jelenleg megint a közvetítés kezelő szórakozik. Na. De most elég gyorsan el is indultunk. Kár, hogy ez már nem adnak Prime-os ajándékcuccokat, mert azért így átvenném néha-néha. Na, de a lényeg az, hogy a Cassandrás területen vagyunk, ahol mindenképpen erőltetett vita történt. Jogos részben, mert hogy Cassandra miatt aktiválódhatott az Isu erekje, vagyis Isu erekje, én Isunak szoktam hívni. Biztos, hogy össze fogunk még csapni vele. Üdvözöllek itt. Kientek. Nagyon jó a game szerintem. De hát ez természetes. Assassin's Creed-ek általában jók, és én ezt a Valhallát ezt nagyon szeretem. Hopp, még egy kis akadás azért belefér így indulásnak. Szóval én nagyon szeretem a Valhallát. Szerintem az egyik legjobban sikerült. Do you need... Please go away. I don't have time for you right now. My life's work is in crisis. Igazából, bocsánat csak, hogy tudjak koncentrálni. Igazából azért is tetszik nekem eddig ez a legjobban a Valhalla, mert ahogy látjátok itt az NPC-k is olyanok, meg a világ is, mintha élne. Míg ezzel szemben, jó, Originben sem rossz, ez igaz, ott elég jól sikerült, viszont az Odyssey-ben ott rengeteg NPC volt, akik tényleg olyanok voltak, mintha csak ott, mit tudom én, ilyen nagyon egyszerűen skriptelt semmik. És ugye hát ez volt az egyik fő baj annak idején a Cyberpunkkal, és most a Starfield-el is, hogy az NPC-k körülbelül olyanok, mintha csak, tudom én, bevágtak volna ilyen műanyag bábukat, aztán minimális mozgással, minimális cselekménnyel, és a mellék küldetések is például, hogy mondjam, nem sugárzik belőlük annyira az élet, nagyon kevés van. De ebben még a mellékküldetésekből is azért valamilyen szinten sugárzik az élet. Ezt nem tudom szebben mondani. Do you need... Please go away. I don't have time for you right now. My life's work is in crisis. Jet, need to get on the other side. Árpa. Jó, hát itt be nem tudok menni valószínű. De itt igen. Someone might be looking for this list. I should gather the ingredients on here for them too. Jó. I think these notes might belong to you. You're my savior. Say, you wouldn't mind gathering the ingredients on this list for me? I'm making a smoky drink that's stronger than mead.
You can play a small part in making history if you help. I'll see what I can do. I think these notes might belong to you. You're my Jó, ezt már megbeszéltük. Árpa volt, igen. Mi kellhet még? Drink that's stronger than me. You can play a small part in making history if you help. I'll see what I can do. Na várjunk, mi kell? Ezt meg kéne nézni ezt a listát, vagy hol van, ez az? Azok a kincses láda térképek. Búza a mezőről. És egy firefly. Az a baj, hogy már nincs nálam firefly. Búza a mezőről? Hát hol van búza a mező? Előbb lent láttam volna, vagy nem? Ja, ott van. Vagy az nem búza mező, hanem árpa. Hopp, ez mi? Ez egy régi pálma csak. Ja, disznók. Oké. Na, a közvetítés kezelőm, mintha kezdene magához térni. Ez is árpa. Jó, hát nem fogok ezzel most tökölni, majd meglátjuk, hogy megcsináljuk-e. A lényeges cucc az, hogy itt vajon lesz-e item, vagy nem lesz. Oké, a navigáció nem működik. Gyerünk, emós. Lovam emós, csak mondom. Ezek a fények. Ami grafikailag szerintem zseniális a game. Na, mi lesz itt? Csak nyersanyag. Ide kell egy kulcs. Nem látom sehol a kulcsot. Jó, akkor csináljuk meg ezt előbb. Jó, nem kellenek a jelölések ide, úgy. Jó, nem elérhető. Semmilyen célállomás nem érhető el itt, hogyne? Na, komolyan mondom, hülyét kapok. És innen elérhető? Nem, minden sem. Hát azért örülnék, hogyha erre figyeltek volna a készítők, hogy lehessen normálisan navigálni. A fő térképekkel legalább ez azért működik többnyire. Először azt hittem itt is. Oh. Hát ez szabályosan szép. Csak tudnám, hogy kell a fotómódba beváltani. P-hez meg a kódexet adja be.
Szállítások. Vezérlők. F3. Ez így amúgy jól néz ki szerintem. Aha. Jó lett a kép. Oké. Már nem emlékeztem, hogy lehet fotómódba kapcsolni, de most már tudjuk. Guards here, vigilant. Ja, itt valami cucc lesz, jó. Ez jó hír. Ott egy farkas vele, vagy mi? Nem, az egy coca. Egy vaddisznó agyar. Nézzük csak. Az most háttal áll, de az ott szemben van szerintem. Jó. Na most hol fogom megtalálni, ami kell nekünk? Hát ez... Jó, mindegy. Zárva van? Akkor valakinek kell lennie kulcsnak. Ott van valami, amit keresünk. Hopp. Ennél nem volt kulcs, de nem ez a lényeg. Ez mi? Az ásatás. Jó, akkor ott lesz lent az erekje, az oké, csak... Nekünk most nem csak az erekje. Egyébként, én nem ezt akartam. Van 5 pontunk, akkor megpróbálom eljutni a... Ez mi ez? Ja, ez a csere, az nem kell. Ez mi? Aha, odáig nem tudok most elmenni. Idáig igen, és akkor eddig kéne eljutni, ami 1, 2, 3, 4 pontomba kerül majd. Hát kíváncsi vagyok, hogy így tudok-e majd esetleg pajzsot tenni a kétkezes kard mellé. Az azért sokat dobna rajta. Na, hol van az a kulcs? Ott lent. Aha.
Szóval itt van alattam. Ennél van a kulcs. Aha. Ja, azt hittem, itt lesz legalább a bejárat. Ja. Nem itt van, de valahol van. Majd mindjárt megkeressük. Előbb megnézzük, mit árulnak. Leonidas lándzsája. Na ne csesszél föl. Már bocsánat. Nevelje, támadás közel. Harci sebzés. Távolsági sebzés és képesség kár, ha legalább egy. V. Hű. Leonidas lándzsája. Hát de ennek a hegye volt Kasszandránál. Megpróbáljuk, hogy milyen. Azt a mindenit. Ugye le lehet fokozni később. Leonidas lándzsája. Ne hülyéskedjünk már. Na. Hát meg most szorult be, igen, ez az a bug, amit utálok, hogy a googolsz, vagy hát lopakodsz, akkor így simán beszorul a karakter. Kéne valahol keresnünk egy lejáratot az ásatásra. A lőszer tele van. Vannak farönkök, de hát az nem ásatás helyszínnek tűnik. Hát az ásatás az többnyire egy lyuk a földbe, vagy valami. Na várjunk, itt van valami építmény, meg arra is. Ez elég réginek tűnik. Ott lenn is mászkálnak emberek, úgyhogy lehet ott lesz, sőt, tuti. Jó. A nyilak megvannak. Hát itt sincs bejárat szerintem. Nem tudom, Leonidas lándzsája mennyire brutális, de szerintem eléggé az lesz. Nézzük csak meg. Hát igen, a maga módján elég kemény. A kardom se volt gyenge. Az ott csak a ló. Hol lehet a lejárat? A korlátozott terület, hát. Amúgy így, hogy kívül van a penge, szerintem kicsit hatékony. Ott vannak még fák. Lehet, hogy itt lesz a bejárat valahol. Oh.
Az nem biztos, de legalább loot volt. Nem itt lesz. Nem, mert már ki is jöttem a területről. Na, ezt megtalálni. Itt ezt rontották nagyon el, hogy nincs nagyon segítséget bejutni. Ami nem rontás, mert igazából mondhatnánk, hogy növeli az élvezeti faktort, de kurvára nem növeli. Szerintem az, hogy keresgélni kell, hogy hol lehet egy bejárat, az jelen helyzetben nem pozitívum. Na jó, próbáljunk meg rájönni a dolgokra. Na eleve, hol jelez? Ott, hát ott lent van, ott. Maga az item ott lent van, de... Hoppá, ez fájt. Itt lehet a lejárat valahol? Nem látok bejáratot. A víz alatt van? Hűha! Hopp, korlátozott terület. Jó, vegyünk levegőt egyrészt. Másrészt, ha itt van a bejárat, azt jó lenne észrevenni. Ott van valami. Megvan, ez a víz alatt volt csak simán, jó. Hogy a levegőm rendesen. Mert simán nem mehetne Évor gyöngyhalásznak. Hú, jó. Ó, ez a kép, ez még mindig szép. Jaj, azért tették ide, hogy ott lenkeressük. Jó, hát ez annyira nem esett le nekem, hogy a képek azért vannak ott, de jó. Én az eredeti szempontot vizsgálta. Ja, itt nem lehet fölmászni, igen. Mert ez ilyen omlandós, vagy omlós. Azaz. Így is lehet. Jó, és itt nem tudok szerelvényt hívni. Aha, így van. Úgyhogy ki kell mennem innen a területről, hogy szerelvényt tudjak hívni. Ja, de ott a szerelvény, akkor felszállok rá. Ura, hogy szerelvénynek hívják a lovat, de nem baj. Jó, tudom, semmi sem érhető el sehonnan. Ez katasztrófa, te. Szegény nyúl. Nem az volt a célom, hogy telibe kapjam, de így se rossz. Ezt a területet egyelőre nem maxoltuk ki, hát nem tudom, kifogjuk-e. Nem hiszem egyébként, hogy megcsinálom, de lehet, hogy igen. Majd meglátjuk, de ha gondoljátok, megírhatjátok ti is. Akár kommentbe, akár a chaten, hogy szeretnétek-e, hogyha a területet maxolnám. Nyugodtan amúgy bármit lehet.
Jó, ez csak nyersanyag. Több szinkronunk nincsen. Menjünk oda. Ott lesz még valami, nem tudom, hogy tárgy lesz-e, de ha hasonló kategória, mint Leonidas lándzsája, az már előtt. Jé, és most engedi a navigációt. Hát ez kész csoda. Na most így megyünk. Google való hátán, nem probléma. Aha, itt is rám akartak támadni. Hát arra már kezdek letenni, hogy a köpeny úgy maradjon. Tehát ezt az alapfunkciót azért betehetnék. Remélem, hogy az új Assassin's Creed-ekben ez már meg lesz, hogy ha én fölveszem azt a hülye köpenyt, akkor mindig maradjon fönn. De mi az, hogy észrevesznek, és leveszem a köpenyt, nem kell. De ne vissza se rakja. Van, amikor visszarakja amúgy magától, amit ökölösse nekem, de... az megint ellenség által őrzött terület lesz, úgyis. Cassandra biztos vagyok benne, hogy követ. Amúgy. Itt lesz. Szinte éreztem, hogy... Ja, innen eltűnt. Kindly step into this pool so I might complete my ritual for the fairies. Oh, yes. Could you please be a dear and wade into the fairy pool so I can sacrifice you to the fairies? You're asking if you can kill me? Since the nightmare started, the fairies have whispered in my ear, promising power if I find sacrifices for them. They've even led me to one of their treasures from my hard work, the prettiest shard. So please, into the pool now. Fairies are tricky creatures. Are you sure that shard isn't muddling your mind? I haven't quite felt like myself lately. You could be onto something. Take this shard far away from me, please. Mother, could you kindly step into this pool so I might complete my ritual? Úgy néz ki, hogy még az állatokra is hatással van. Hát ez tök jó volt. Jó. De tudnék gyors utazni is, de nem. Oda kéne mennünk először. Bár valószínűleg innen nem tudok. Gyerünk, szerelvény, gyere! Hát gondoltam, hogy a szigetre nem fogsz átvinni. 3 farkas is volt itt. Most vagy a nőnek vannak farkas barátai, vagy az állatokra is hatással van az erekje. Hát lehet, hogy elhozom az erekjét a nőtől, a farkasok megvadulnak, azt széttépik, de hát most már mindegy. Ilyen apróságban nem gondolunk bele, de szerintem a készítők sem gondoltak ebbe bele ilyen formán. Az is lehet, hogy Eivor is csak képzeli a felét az egésznek. Körülbelül. Be, neked is.
Még mit lehet csinálni a központban, azt meg se néztem, de szerintem nem sok mindent. Ott van azon a szigeten. Hűha! Paci, óvatosan. Na röhögja. Hát ez elég nagy távolság, vajon át tudja úszni, szerencsétlen. Ja, hát ilyen kevés staminával mondjuk nem. Akkor úszok egyedül. Hívhattam volna éppen a hosszú hajót, de mire idejön, beszállok, átjövök, kiszállok, ugyanannyira átúszom ezt a szűk kis medencét. Ezt a kis átkelő helyet. Lehetne valami átkelő itt, vagy híd. Amúgy itt a víznél is látszik, hogy a grafikánál azért vannak még problémák a mai napig. Pedig ez a maga módján elég jó grafikájú gém. Ha megjelent, akkor nagyon nagy volt a gépigénye is. Most se kicsi, de azóta azért egy kicsit optimalizálták. Na mit őriztek? Csak nyersanyagot? Hát akkor őrizzétek tovább. Nyersanyag nem kell, köszönjük. Akkor ezek szerint csak a hős kardja és Leonidas lándzsája volt, amit meg lehetett itt szerezni. Ilyen különlegesség. Az meg messze van gyalog, de... Nem baj, a szerelvényem itt van, hogy segítsen. Ezt nem tudom, ellenség őrzi-e az utolsó sárdot, de meglátjuk. Meg azt se tudom, hogy Cassandrával végül mi lesz. Jó lenne, hogyha össze lehetne barátkozni vele, vagy nem tudom. Az is jó lenne, ha elvihetnénk a mi kis táborunk a Ravenstore-ba, hogy esetleg segítsen nekünk. De van egy olyan érzésem, hogy itt annál komolyabb küzdelem lesz. Itt van, alattunk a cuccos valahol. Itt a bejárat. Kígyók. Király. Aha. Erre. Ott egy láda, szintén. Hát itt sok loot van még amúgy. Pedig kitértem, még le is lassult az idő. Na jó, nem baj. Jó, egy kulcs. Semmi más nincs. Nem tudtam, hogy miért jövök le ide, csak lejöttem, tehát... Engedj már, na végre. Másik oldalról van elzárva. Ja, ezt itt... Félre lehet húzni. Aha. Oh. Úgy is lehet.
3 opál is. Kellékek. Jó, szóval elmentek az erdőbe. Footprints, walking at a hastened pace. Igen. Ez a lábnyomkövetéses dolog, ez néha nagyon erőltetett. Hoppá, nem ezt akartam. Sunan, most véletlenül hívtalak elő. Az a baj, hogy itt kevésbé használható a madár, mint az Odysseyben. Látjátok, amit én? Na, úgyis kellett barna medve szőrme. Ja, egy nyilvesszőt elhasználtunk. Jó helyen vagyunk? Itt volt a lábnyom. Idáig vezetett, igen. Ott fönt. Aha. Hát erre nem gondoltam volna, hogy itt fönt kell majd mászkálni. Még opál, ez az. That's all the shards. Time to unlock the temple and to end the nightmares. Cassandra thought I needed her help. Kettő pont. Nem tudom, mennyi medvebunda kellett, reméljük 2 elég lesz a célhoz. Ja, nem elérhető. Persze, hogy lenne elérhető. Várjunk, hogy a kis szigeten vagyunk. Ja, akkor azért nem elérhető. Viszont az ott eléggé közel van a tengerparthoz, úgyhogy akkor erre kelet felé, ha minden igaz, itt a part. Igen. Wow. Na, igen, és ez az. Így. More sail! Drop the sail! Jó, persze, nem elérhető. Hogyne? Úristen. Kövessétek csak a partot simán. Innen még nem elérhető. Kerüljetek meg a szigetet, könyörgöm. Már elég sokat fejlődtünk. Durva lenne ilyen kis tengerűzén. Hogy elnézte Randvínak Cassandrát, a Valka azért az kegyetlen. Na mindegy, hazaérek, megépítjük Valka kunyhóját. Na most már engeded? Nem.
Innen sem? Jó, nem. Sail out! Kívülről kell kerülni a szigetet, ha jól láttam. Hát kézzel irányítom, mert jobbat nem tudok. Automatikusan nem visz oda, Angliában legalább működik. Arra. Jó, messze van, de... Most engedi. Jó, valahol engedi, van ahol nem. Hát igen, a tengeren meg a folyókon hajózni azért egész más. Hol van Cassandra jó nagy hajója? Nem tudom mi volt a neve már így hirtelen, de... Azért jó lenne beszerezni valami igazi gályát. Azért kemény, nagyon jól meg voltak csinálva a vízi harcok az Odyssey-ben. Amúgy sokan a Black Flag-et dicsérik, hogy milyen zseniális game volt. Megmondom őszintén, hogy nekem nagy csalódás volt a Black Flag. Maga a vízi harc ki volt dolgozva, meg úgy minden, de rengeteg játékmechanikai hiba volt benne. Hát mit tudom, én el tudtam vállalni úgy a rejtettek küldetéseit, hogy még valójában nem is tudtam miről van szó, csak elloptam egy ilyen hide and blade-et. Mert ugye az elején van egy ilyen összetűzés. Bocsánat, ha valakinek spoiler, de a legelején van, gondolom ez nem annyira spoiler. Az elején a hide and blade-ünk onnan van, hogy egy halottól vesszük el, vagy hát egy... Ja, nem, egy halottól vesszük el. És akkor utána már egyből szóba állnak velünk a rejtettek. Igen, én jól érzem magam, de úgy néz ki, hogy ti nem, mert... Hol vagyunk? Ó, hát még kilométerekre vagyunk. Sing us a song. Ez az. Na, alakul a dolog. Megy le a nap, mindjárt éjszaka van. Hát Cassandrával mindjárt összefutunk, van egy olyan sanda gyanúm. És van egy olyan sanda gyanúm, hogy ez kicsit fájni fog. Egyik legkeményebb boss lesz vélhetően a játékban. We can continue. What's wrong with you? What's wrong with you? Nem én irányítottam neki a hajót a partnak. Hiába nekem mondod. Hát igen, a sziklák még mindig csúnyák, de nem ez a lényeg. Még opál. Hát ki tudja, hol vannak elrejtve opálok. Megint akadtunk. Érdekes. Az akadás. No, hát elvileg itt már jártunk. Valahol itt be lehetett menni a föld alá, nem? Vagy hogy volt ez? A tengerparton volt? Bejárat? Azt hiszem.
Legalább bőre volt. Mert akkor... Ja. Rémlik, igen, itt volt, ez az. Király, tettem egy kört a semmi körülbelül, de nem az a lényeg. Most itt lesz Cassandra szerintem. Az iszuk, vagy isuk. What a strange place. Who could have known this was on the Isle of Skye? Csak vas. Meg opál van itt. Jó. Aha, nincs visszaút. Igen. Ez csak vas. Itt lent valami gyanús volt az a zöld köddel. Aha. Aha. Itt lehet átmenni. Ég a láng, ez nem tetszik. Hát idebent nem lehetnek Cassandra, mert elvileg ugye zárva volt az ajtó. Ő. Itt lesz valami. Vannak. Jó. Aha, oda kell irányítani, gondolom, a sugarat. Look alive. There are more coming. I had this under control. Under control? Looks like you were about to get skewered. I can defend myself. You didn't need to come. Admit it. You missed me. Rephrase that. You shouldn't have come. I know my presence makes things complicated. These people are attacking me because of you. I know.
honest about my presence activating the artifact. I'm sorry. And I know me being here makes reaching the artifact harder. Harder? No one would be trying to kill me if you weren't here right now. I know. But trust me. You will need my help once we reach the artifact. These people are nothing compared to its power. I'm not getting rid of you, am I? Don't worry. I'll grow on you. I've seen mechanisms like this. Nézzük amúgy meg a C. Ja. Ez nem sok különbség van, akkor maradok a kardnál egyenlőre, valahogy nem jó I'll get the light working. harcolni. You direct the beams to those plates near the door. Feel stronger already. Na, valahogy meg kéne fejteni, hogyan. Nem innen jöttem én szerintem. Hát nem. Hoppá, megvan. So, I can move these, I see. Aha. Ezt most nem teljesen értem, hogy... Itt kéne, de... Ez... Ez miért mozgatható? Jó, mindegy. Valami hülyeség történik. Mert ez onnan kapja eleve a sugarat. És minden sugár oda irányul. Ja, várjunk, az ott. Mindegyik úgy kapja a sugarat. Találja meg a módját, hogy... Na várjunk csak, mi van akkor, ha ezt... Arra nem tudom irányítani. Arra tudnám. Ez csak oda lehet. Igen.
vagy vissza. Várjunk, itt van valami. Mert nem oda kéne irányítani, hanem... Azért van ez itt. One down, one to go. Még egyet kell irányítanunk, akkor ez az. There, it's opening. Finally. Már tudom, ez volt a feladat. Jó, oké. Those pots and weapons are so strange. They're from my land. What are they doing here? It's an illusion caused by the artifact. And you being near it. That mask looks unique. I've torn many of those masks from the faces of cultists. Even knowing they're illusions. To see all these things from my Home? I don't have a home. Not anymore. That can't be Phoebe. Cassandra, what are you doing? Come. You said yourself, all this is just an illusion. I need a moment. Ó jaj, egy ilyen gömb, ne. All that trouble for this. You keep it. Admit it. We make a good team. You're not so bad to work with after all. Terrible at following orders, though. Give me a little credit. It's my first time working with another person in... I don't know how many years. That must get lonely. It does, from time to time. But it's the path I'm meant to walk. Anyway, I should get going. It's not good for me to stay in one place long. Thank you for your help. Truly. Wait. The Norse celebrate their victories, and since in the end you did help, why not come out for a drink with me? I don't know about that. It's not really good for me to be seen by too many people. If everyone drinks enough, no one will ever know you were here. All right. What can it hurt?
Hopefully you're ahead tomorrow morning if we have a great time. Meet you at the Longhouse in Kildoraklan. See you there. Jó. Oké. Na, reméljük ezért kapok némi. Ez az, erre gondoltam. Pont 4 pont, ez tökéletes. Na nézzünk körül, mi van itt. Most eltűntek innen az illúziók. Az igazság az, hogy körül akartam itt nézni. Hát, ha van valami loot, hát nincs. Itt bent van mind a 6 tábla. Mondom, kivenni nem tudom őket. Hogy miért mondtam ezt, hogy benn van mind a 6 táblában, most nem megyek bele, maradjunk annyiban, hogy van egy ilyen opció. Azt nem tudom, hogy meg fogom-e tudni szerezni, ami hiányzik majd, de hát mindegy. De ha volt egy másik bejárat innen, akkor miért kellett nekünk az erekje ahhoz, hogy bejöjjünk? Vagy ez ugyanaz a bejárat, csak én néztem el? Az emberek bejöttek valahol. Ezek szerintem kígyók. Még hasonlít arra a bejáratra, ahol bejöttem. Nem, ez teljesen más. Hát ilyen kasszandrás mechanikák vannak már, ez érdekes. Mi van itt? Ja, ez az a bánya rész. Ez volt az a bánya. Szóval ez volt a másik kijárat, amit eltorlaszoltak bánya. Jó. Hát mondhatjuk, hogy a kasszandrás részt akkor most lezárhatjuk. Gyerünk, emos. Gyerünk, emo. Jó, tudom, sehova nem lehet oda jutni, mert mindenhol éles sziklák, hegyek, nem tudom, komolyan mondom. Death Strandingben rosszabb a terep, mint itt, és mégis el lehet jutni A pontból B pontba. Fénynyilag, hunternyilag, predátornyilag fogak. Én nem tudom itt mi volt, de mindegy, szerencsétlen megöltem. Amúgy itt rengeteg vaslelőhely van. Mondom. Egy ilyen lelőhely van, ami nagyon érdekel majd engem, de azt nem tudom, lehet streamen kívül keresem föl. Csak nem. Szegény. És nem kapok belőle lootot. Pedig azt hittem, hogy legalább van valami speckó lootja is. Az azért volt berakva, mert ugye Odyssey-ben voltak ilyen macskák. Ez a hiúz, vagy nem tudom, nem hiúz.
Nem jut eszembe a neve nagy macskáknak. Elég sokszor tudott problémát okozni. Jé, itt egy istáló is. Ja, meg itt van az a tetoválás. Aha. Amit itt hagytam. Hát most nem is fogom üldözni, ne haragudjanak. Ja, mellesleg tényleg arról volt szó, hogy a képességet kiosztjuk. Ez kell nekem. És most nézzük csak. Ez az. Ez mondjuk jó. Egy. A titánom az nagyon elfagyott, meg még be se rúnáztam. De mindegy, a láncsát lehet visszabontjuk majd. Olyan nincs, ilyen van. Elite damage? Ja, mondjuk ezt nem. Támadás, jó lesz az. Sebesség, méreg felhalmozódás. Akkor legyen gyilkossági kár, mindegy. Nézzük csak. Ugyanúgy csap vele, csak most már egy kézzel forgatva. Ez az. Ez volt a cél. Welcome. Ez mind. Fú, amúgy nagyon jól néz neki, csak az a benne nagyon használja a szárnyát. Mondjuk ez sima fekete ló, ilyen dizájnosan. Nem marad ez. Until next we meet. Ja, I'll see you later, friend. Ó, Istenem, hogy sose érhető el semmi sehonnan. Jó. Ja, most már tudnak aludni. Juhú. Aztán lehet visszaváltok a farkasra, nem tudom, nehéz eldönteni. Minden esetre ez a kis foltos ló, ezt tetszett. Kis emós frizurájával. Unternyilak. Hát de hova tűntek a nyilaim? Amúgy nem lőttem ki annyi nyilat, csak harcolgattam. Itt vagyunk. Olyan tényleg itt lesz Cassandra, vagy nem? Itt van.
There you are. Ready for that drink? Na, na. Let's head inside. What is it? There are a lot of people. I haven't been to a party in some time. I guess I'm nervous. It's not as though you're going in there alone. I'll be with you. I guess you're right. Let's go inside. Legyünk jóba vele. Reménykedtem, hogy nem kell vele megküzdeni, és nem is kellett, úgyhogy jó, tetszett a végkimenetel. Ez egy másik kor, mint amikor ő élt. Mármint, hogy él még, csak... Okay. Well, I'm ready for a drink. What about you? Versenyt kell inni vele? Jaj, ne! Jaj, ne! Elrontottam. Áj, nehéz ám. És jó lett. Megvan. Hűha. You can really hold your mead. Now, if we had been drinking wine, I would have won. Wine. That's child's play. Not if it's from Marcos's vineyard. That swill could peel paint from a vase. Marcos. Who's Marcos? An old friend that made truly terrible wine. Malaka. Malaka. You really are drunk. Now you're just spouting nonsense. No, it's a Greek swear word. It's malaka. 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 Malaka! That's it! You got it! Now, let me teach The you. bride and the groom are here. Ah. Are we crashing a wedding? It was arrogant to assume these people were here to celebrate us saving their asses. Come, let's join in their revelry. Nézzük. Oh, aren't you the heroes who saved the island and our wedding? I did a little more than she did. But yes. We would love it if you both gave a toast at our wedding. Júj. We hardly know you. What would we say? But your exploits have made our wedding a day to remember.
Please, regale us with your tale. Uha. I could be up for that. What about you, Eivor? All right. But if we're going to Csináljuk. do this together, Cassandra, let's make it interesting. What do you suggest? A flighting competition, of course. Never tried it myself. I should warn you, though. I've battled wits with great philosophers. Stop boasting and prove yourself. Ajaj. Na ez nehéz lesz, van egy olyan érzésem. Kérdés, hogy most is időre megy-e, vagy nem? My day began the strangest way. An axe thrown at my head, intending to slay. There stood Eivor, hot-headed and brash. You wish you had the skill to swing first. Not too quick on her feet, is she? It Ez took an nagyon nem ambush lett or jó. two, and one dusty old temple. Na, tudtam, hogy a For Eivor szamaras to kellett see that volna. I could be helpful. But somehow I've melted her cold Norse heart. As if. I haven't forgotten she caused the nightmares. Eivor! Is that true? Ez nem jó. I really thought this would be better. Na, egyéb. Nem tudom visszatölteni. Eivor did the Ez így nem jó. Nagyon nehéz eltalálni a megfelelő sort, mert magyarul nem jön ki a rím. És ez így szörnyű. Legalább angolul oda lenne írva a magyar alá ilyenkor. Bocsánat, hogy ezt csinálom, de hát nem tudok más csinálni, mert nehéz ügy. Hú. Na, hol vagyunk? Itt. Jó, először is beszélek vele. Oh, it's you! Thanks for bringing me to my senses at the fairy pools. I would have missed my daughter's wedding if you hadn't. Aha! But you're Oh, but it was... My day began the strangest way. An axe thrown at my head, intending to slay. There stood Eivor, hot-headed and brash. And there stood Cassandra, looking like an ass. Not too quick on her feet, is she? Ez se tetszik. It took an ambush Másik or kellett two, volna. and one dusty old temple. Nem baj, még meg For lehet. Eivor to see that I could be helpful. But somehow I've melted her cold Norse heart. It'll sadden me to see my new friend part. Na, ez jó lett. Reméljük a harmadik sikerül. Eivor did the heavy lifting, left the tracking job to I. In the end, we triumphed, chasing the nightmares far from Sky. And to the bride and groom, on this historic day, If your love survived this, nothing stands in your way.
Na, reméljük, ez elfogadható volt. Jó. Talán. That was wonderful. You've really made this a night to remember. It's been a while since I've been the center of attention. How did it feel? Strangely familiar. I'm glad you invited me here tonight. It was nothing. No, really. Thank you. I needed this. More than I knew. Még volt egy küldi. Ott van az. Igen, meglátjuk, mi lesz a What do you vége. say we make that bride's day and get rid of that asshole? Don't you mean that Malaka? Indeed. Hey! Ez érdekes egy figura. Na, megvan. Thank you. You saved my wedding. We actually saved it twice. All in a day's work. Na, mi lesz a vége? Edith, did you come for the wedding? I couldn't miss it. My cousin is the bride. And of course, I should thank you. Clearly, you were able to help my people. Otherwise, we wouldn't be here celebrating. I can't take all the credit. I had some help. True. Valka put you on this path after all. Was she right, by the way? Did you part ways with that girl? Randvi, as she foresaw? No. Ranvi was never on the Isle of Skye. Ah, well, even Valkar makes mistakes. Still, it's good you didn't need to say goodbye to a friend. Kár, hogy így ér véget, de... Lüha. What an unforgettable night. Ennyi volt. Istenem, na. Itt már csak nyersanyag van. Ami nem baj, feltétlenül, de... Nem tudom, hogy itt beszél-e velem valaki még, vagy kell-e valami. Meg itt hajnalig elbuliztak. Cassandrával nem tudom, találkozunk-e még, de sajnos nem valószínű. Lándzsából visszaszerzem minden esetre szerintem a vasakat, mert muszáj lesz. Oh.
Mennyi loot van ezen a mapon amúgy? Rengeteg. Itt a kunyhó, ahol sose jártam. Hey, az utcaim. Miért vette ki? Na mindegy. Ezt nem szeretem, ha egy játék így önállósítja magát. Így is lehet. Na, ez jót tett, ez a kétkezes fegyverhasználatos cucc. Ez most tényleg jót tett. Mert így tudok pajzsral védekezni, és akkor viszont azt az automata pajzsvédekező skillt is érdemes kitolni, mert az hatalmas segítség lesz a csatában. Tudtam, hogy Edittel még lehet beszélni. Edith. Eivor, are you looking to return to your settlement? Yes. Let's depart. Szép volt. Nem gondoltam volna. Hát amúgy az elején ez a lounge, ez jól jött volna, de kicsit fura, hogy 20-as szintű küldinek volt kiírva közben, meg csak akkor adta már be, hogyha már egy kicsit magasabb szintre jutottunk, de nem baj. Long have I waited for the chance to serve one of such worth. Rangsor 1. Hát jó van. Join your blade to mine. Let ring the sword song this day. Hey. All right, bring out my lieutenant. Found who you needed? Ja. Ez az. I'll see you later, friend. Hi, Eivor. Hi. Ja, már nem tudsz mit fejleszteni, vagy igen? Nem, a Deed Speaker, az maxolsan izét nem tudok még olyan rúnákat szerezni. Nála lehet, hogy lesz új cucc, azt megnézzük. Salutations. What do you have today? Ez mi? Nagy Károly torzója. Most tűnne fel. Ja, tényleg a hajót akartam átalakítani majd még. Drink plenty of fluids. I'm off. Be well, friend. You go on, I'll still be here. Mindjárt sok folyadékot. Érdekes. Na. A hajó. Itt van-e?
Last shop. Hát az egyiptomi figura fej helyett Helheimit mondjuk felrakhatjuk. Helheim farok. Inkább lángoljon, nem? Helheim pajzsok. Nem, az jó lesz a rejtőzködős. Helheim vitorla. Most visszarakom a hollóklánost, hogy legyen valami. Marad az aranyozott hajó, de akkor a Helheim az nem mutat jó lesz. Inkább visszarakom a hollóklánost. Enough for today? Jó lesz. I have to go. See you soon. Goodbye, Eivor. Jó, na nézzük, hol van Valka kunyhója, azt csináljuk meg. Ez nem az. Ez mi? Ja, ez még mindig a térképész, igen. Ez sem Valka lesz. Ez a szarvasmarha farm. Ja, ez a gabona termesztő, ez is fontos lenne, de most nem. Ja, itt van Valka kunyhója, ja, mert ez küldi, ez... This will do. Thank you, Eivor. Anything to help you feel at home. I am most at home helping others. May we return to the subject of your visions? We could, if you think it worth something. I need one more ingredient to finish an elixir for you. Look around the pond there. You will find what I require. Once brewed, this elixir will help you dive deeper into your visions, to see them more clearly. Na, nézzük. I have the plants you need. Good, good. Once added to the elixir, it will be ready to drink. In taking this, you will have access to the All-Father's wisdom. You will walk the path of Odin and live as he lived so long ago. Prepare yourself for a journey. Nem vagyok benne biztos, hogy ezt most el akarom indítani, de meg lehet próbálni. The elixir is ready. It will taste like misery itself.
but it will open your mind to the sights and sounds of the 9 worlds. Aha, ez ilyen 90-es küldi. Jó. Igya meg a főzetet. Jó. Nézzük a küldiket. 55-ös az ír kaland. Ő Dublin királya, és ő tud nekünk segíteni. Lehet, hogy azt kellene előbb megcsinálni. Hát ez most hosszabb lesz ez a végigjátszás, mint eddig bármelyik volt. De mielőtt bármi történne, de bejövünk Randvihoz. Pleasure to see you, Abel. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces. Should we take this to your chamber? No need. Ott a farkas. Jó, megvolt. Nézzük amúgy ezt a térképet. London, de az is 90-es. Akkor szerintem a ír kaland az jobb lesz, 55-ös. Sorba megyünk, nem lényeges. Bár aranyat így nem fogunk találni. De hát ha ilyen felszerelések lesznek mindenhol, nem tudom az ír kalandnál mi lesz. Lehet, hogy lesz itt is easter egg, de az a helyzet, hogy nem mindegyik Assassin's Creed játékkal játszottam. Amelyikkel játszottam se biztos, hogy a főszereplő mély nyomot hagyott bennem, úgyhogy... Cassandrát azt tudom, mert Odyssey az nekem nagy kedvencem lehet. Most nem mondom, hogy újra nekiállnék, de... Ja. Mehetünk. Yeah, I would like to see this land. And my cousin Bareth. Nézzük. Az örültem volna a Cassandra legalább egy picit velünk tart, vagy valami. Vagy legalább, mit tudom én, lehet vele egy kicsit kalandozni. Jól néz ki, hogy ott ég az a valami a hajón. Meg kell szereznünk az automatikus pajzs védekezést még. Aztán az apró kis skillecskéket is kitoljuk. Na! Hoppá, akadás. Írország. A druidák haragja. Most így belegondolva, annyira ez nem hangzik jól. Of petty kings jostling for hills and pastures and green glens. My adopted isle. Írország. How is it that Bareth, as nose as ice, is king of Dublin? Dublin is a Viking city, Eivor. But in fact, merchants and beggars come from all parts to parade in its muddy streets. Oh, to think of Bareth as king of a city. It perhaps sounds grander than it is. Ireland has many kings. They litter the countryside, and Barrett's throne is not secure. Flann Sinna calls the tune. Who is he? Soon to be crowned High King of all Ireland. Flann distrusts Vikings, though he needs them. Bareth will find a way. As a boy, he wasn't much of a fighter,
but somehow always came out all right. I'm sure what you say is true. Certainly he is loved by his people. Írország. Kíváncsi vagyok, mit hoznak ki ebből a dologból. Dublin. Akkoriban még így nézhetett ki. Durva. Jó, hát nyilván valamiből ki kellett nőnie magát. Ja, látszik, hogy északi a stílusa egyébként egy kicsit. Your crew can find lodging here. Come, let us find Barith. Eivor! Blood of my blood! Look at you! You have Aunt Rosta's cheekbones! And you, the 7-year-old, lives in you still. It has been a long stretch since we pelted old Ganfrid with apple cores. He never forgave us that. And Sigurd in the clan? How goes with all? There is much to tell you about it, but let me breathe your Irish air. Thank you for keeping my ports from being set ablaze in my absence. My ports? Yes, old man. I can rule my city even without you here. Eivor, you arrive in good time. I'm hosting a feast in honor of my son, Sigfrid. He is 17 today. A 17-year-old son? And rather a difficult boy at that. Come, there's much to show on the way to my castle. A kingship, a son, and a castle. Truly you have a fine life, Bahar. Castle? It is a wooden house. Finely crafted, to be sure, but in Shiraz, it would be home to a middling rug merchant. Lead me to your rock merchant's wooden hovel, Barith. Vannak itt bajok. Just look at her docks. Wee babe of a city, but the biggest port in all Ireland. You cannot appreciate Irish air without enduring the stench of our docks. It is upon the strength of this port I plan to secure my kingship. Azar told me that your throne may not be entirely steady. King Flann needs some persuading is all. Dublin's vast trade web will bring wealth to all Ireland. If Flann can be made to see that, my kingship and that of my children's children will be safe. I cannot guarantee your throne, but a vast trading web is within my power. No one else I'd trust my commerce to, old man. You let them call you that. I call him worse things. My king! I still owe you a horn of ale. This is where I leave you. Don't miss the banquet. I'll be there shortly. Jó. Barad, my mighty king. Aoife, this is my cousin, Eivor. Show her the bow I had you make for her. This is for me. The craftsmanship is beautiful. Me best work. Give her a try. Hit the targets before the sand runs out. Think you can get them all? I just want to get a feel for how the bow handles. That's sure. Watch my arrows fly. I certainly will. Go! Biztos. Damn good shot! It is a very nice bow. Thank you, Barith. Steps off the boat after a long sea voyage and shoots like a master. Így, de nem szeretem a könnyű íjakat. Na, mindegy, nézzük meg, hogy ugye nem cserélted ki a kezem. Nem, visszarakta. Itt van. Aha, gyenge pont eltalálás, akkor mérgezett nyíl lesz belőle. Hát értem én, de... Is that a house of God? Aye, Christ's own church.
Ireland is mostly Christian now, and so is Dublin. Many Norse chew the wafer. You make a place for them. Them? I myself have a place in Christ's house, as I do in the house of Thor. So long as a god has my back, he has my altar. Érdekesen gondolkodik. I've built this city up from rubble. 20 years ago, us Vikings were beaten. The Irish took revenge and sacked Dublin. The Tsar told me that it is a Viking city. Norse founded it, and I nursed it back to health. When I became king, I was king of a mud pit. Hey! Ahhoz képest jó. Szóval ő volt az, aki megmentette Dublint, úgymond. There, up ahead. Nem tudom, hogy valójában hogy történt a történelem szerint, de lehet, hogy tényleg bár itt király volt. The waters there improve mother's health. I am left to discipline my wayward son. And to host a banquet. Which should be already underway. Lassabban mozog, mint én, meg még alacsonyabb is egy kicsivel. Biztos. Kíváncsi leszek a többire is, hogy mi lesz. Please, go enjoy yourself. I must have a word with my son. Come meet him before the night's out. Tsar, I was not sure if I would see you here. Why is that? I thought you'd rather take stock of your wares than placidly observe caterwauling Vikings. And you would rather spend time with this gossiping auntie? I know few people here, and of them, I know you are the one who's always ready with a sweet anecdote. I do have some information you may find interesting. Siegfried's stomach doesn't agree with cheese. Had an accident about it last week. The embarrassing, bed-changing kind. He shat himself. Mortifying for a lad of that age. The kind of thing that would devastate him in front of his comrades. If one needed ammunition. Thank you, Tsar. Your company is always enlightening. Jó. What do you expect? Hey! Hi. Enjoying yourself? It's great crack. It's a fine thing to celebrate future King Siegfried. I'm curious. How do you feel Bareth has done as king? Oh, he's done a lovely job, he has. Likes to throw feasts. Invites us common folk. More host than king, perhaps, but he's a fine man, and the city has never been busier. Enjoy the feast, friend. You as well. That I follow your example. Siegfried! I expect my son to act like the future king, not roll in the muck. So Flann will take you on as his farting court jester? Think with your head and not your arse. Flann can assure my throne, which will one day be yours. That makes you the arse. Enough! Eivor, my son, Siegfried. I'm sorry, I must clear my head. Could you speak to the boy? Only shitbirds mock their father under his own roof. Right. Because the cousin who just arrived has the authority over how I speak in my own home. In Norway, you'd be knocked to the ground by now. Come on, then. If you've any guts worth respecting. Fine, whelp. You won't land a single punch. I guess I owe you thanks for not beating me bloody. I am not here to quarrel with you, Siegfried. Da speaks so highly of you. I wanted to see if you lived up to the stories. Does anyone?
A visit to Norway might do a young Vikinger like you some good. I'd love to go with Da. Maybe the homeland would kindle his warrior spirit. Give Dublin a fair and fearsome king. You're unhappy with how your father rules. Da has the makings of a fine king, but he chooses to play the unctuous merchant instead. I've lost track of your father. Any idea where he might be? He wanted to clear his head. That means he's visiting grandfather's grave. Da has a chat with him almost every day. Bareth can commune with the dead. No, his conversations are all one-sided. The grave sits at the top of the hill. I'll find him. Thank you, Siegfried. Eivor, teach me how to hit like that sometime. Jó, talán menthető a gyerek, mert kellett neki egy kis gatyábarázás. Na. Aha, ez lényegesen nagyobb lesz, úgy nézem. Még raidelni is kell majd. Jó, kezdjük ezzel a dologgal. Nem fújhatom meg? Nem. Micsoda egy hely. Oda kell fölmenni, jó? Érdekes hely ez is. Úgy nézem, flytolós cucc nincs, de az a baj, hogy a Cassandrával történt flytolásnál nem volt karizma növekedés, ami baj. Egyébként az meg még jobb lett volna, hogyha össze lehet kicsit melegedni Cassandrával, vagy az milyen jó lett volna, hogyha elvihetjük magunkkal Ravenstorba, vagy esetleg a hajónk legénységéhez csatlakozott volna ideiglenesen. Sztori végéig, vagy mit tudom én. Kereskedelmi bejegyzés. Napi konceptárt. Akkor ez nem is izé? De pedig. Ja, tényleg itt valami druidázás lesz. Ez keményen. Jó, itt nyersanyagok vannak. Hát azt nem tudom, hogy még milyen felszerelést vagy mit lehet majd összeszedni, de majd megnézzük úgyis, hogy mi van. Azt kell majd az apátságot kifosztanunk. De egyenlőre szerintem itt tökéletes lesz most elvágni a sztorit. És legközelebb találkozunk valószínűleg holnap. Addig is további kellemes hétvégét. Sziasztok!